Nekem Kocsi Zoltán egyszer azt mondta, hogy amikor eljutsz arra pontra, hogy azt gondolod, hogy már nem lehet jobb ez a darab, akkor indul el lefelé a minőség ennek a darabnak. Tehát mindig azon kell dolgozni, hogy egyre jobb legyen. Ha megkérdezik tőle, hogy ki volt rá a legnagyobb hatással, gondolkodás nélkül Bartókot említi. De Liszt, Chopin, Bach és Gershwin szintén fontos nevek Balogh József zongora művész eddigi életművében. Kocsis Zoltán nemzedéke egyik legtehetségesebb zongoristájának nevezte őt, ő pedig önmagával a legszigorúbb, viszont a zeneművek felé mindig alázattal fordul. Miért szereted ezt a művet? Amit most eljátszottam, hát olyan értékeket képvisel, amiben nagyon hiszek a zene kapcsán. Egész egyszerűen örökérvényűnek érzem ezt a zenét. Olyan fajta zene, mint például, amit Bach írt, hogy nem tudom elképzelni, hogy ez lesz majd egyszer olyan idő, hogy ez nem lesz. Itt vagyunk, ugye mindenki úgy hívja csak, hogy Bartók Konzi. Egyébként mi a teljes neve? Bartók Béla, a zeneművészeti szak, középiskola és gimnázium most már. Ahová te jártál, igen. 12 éves korodtól 18 éves korodig. Így van. Mennyire tűnik ez távolinak? Egyáltalán nem tűnik távolinak. Pont az előbb gondolkoztam azon, hogy 27 éve felvételiztem. Ezt még kimondani is borzalmas. Borzalmas? Hát igen, mert annyira friss az élmény, hogy felvételiztem, hogy ez tényleg olyan, mintha tegnap lett volna. Semmi nem változott. Hát az nagyon furcsa, hogy nem jönnek szembe ismerős arcok, és meg más lett egy picit, nagyon szépen felújították, de például ebben a teremben, ahova most bemegyünk, nem voltam azóta. Volt olyan mű, amely 10 éves korodban olyan hatást gyakorolt rád, mint mondjuk semmi más előtte? Egy-egy darab, hát például a Liszt Hálmon szonáta. Az egy olyan katarzis volt, mikor először meghallgattam, hogy aztán évekig álmodtam a darabban úgy, hogy eljátszottam színpadon, de sosem tanultam. És persze hát nem emlékezhetek minden hangra, hiszen nem tanultam, de valahogy mindig eljátszottam színpadon úgy azt a darabot, hogy sosem gyakoroltam és tanultam, és aztán megtanultam is. Tehát álmodban azt játszottad, amit igen, nem tanultál igen, meg, de mégis eljátszottad. Igen, mert annyit hallgattam meg. De nézzük meg az osztálytermedet, főleg, hogyha azóta nem jártál benne, akkor ez biztos vegyes, meg furcsa lehet. Azt a mindenit, hát ez... Igen, hát itt nem sok minden változott, azon kívül, hogy 3 zongora lett, és akkor csak 2 volt, de szerintem ez a Stanway, ez szinte biztos vagyok benne, hogy ugyanaz a kész Stanway, amin Svejcár Katalin néninél elkezdtem tanulni zongorázni. Ez nem olyan osztályterem volt, ahogy elképzeljük az osztálytermeket? Nem, hát a közismereti tantárgyak azok fönt voltak a második emeleten, és ez volt a főtárgyterem. Ott volt egy szekrény, amiben voltak kották, rengeteg kotta. Jó érzés itt lenni? Nagyon jó, nagyon jó emlékek kötnek ide. Fantasztikus óráim voltak, és ez egy nagyon fontos időszak volt az életemben. Nagyon megnézted a zongorákat, amikor beléptünk. Melyikhez ülnél a legszívesebben? Hát biztos, hogy ehhez, mert még a kottatartóra is emlékszem, hogy piros volt. Talán ez volt az első Chopin keringő, amit ezen megtanultam. És jól fel van hangolva? Hát most nem igazán. Olyan nincs, hogy 2-3 hétig egyáltalán nem játszol? Olyan nincs. Ez nem fordulhat elő? Nem is bírnám ki. Tehát amikor pihenek, akkor is az van, hogy mondjuk 2-3 napig azt mondom, hogy na most már elegem van, és akkor elmegyek nyaralni, de a harmadik napon már biztos, hogy azt gondolom, hogy na most már jó lenne egy kicsit zongorázni. A hotelek aulájában keresed, hogy hol van egy-egy szárnyas zongora? Volt már ilyen is. Mikortól vált tudatossá, vagy teljesen egyértelművé az, hogy te zongoraművész leszel, viszonylag korán? Hát én ezt már 4 évesen eldöntöttem. Így eldöntötted? Elmesélések alapján, igen, de én is mindenre emlékszem szinte. 4 évesen kezdtem el zongorázni tanulni, zenét tanulni egy magántanárnál, és aztán jöttek a szokásos zeneiskolai tanulmányok, és 12 évesen felvételiztem ide. Azt szerettem volna, hogy 39 évesen is a zenével foglalkozzak, és szeressem, amit csinálok, és hogy harmóniában éljek saját magammal, és ez szerintem sikerült. És ez
kemény munka? Iszonyatos kemény munka volt ez. És most is az. Nem kevesebb, hanem szinte egyre több munka. Napi 8-10 óra gyakorlás, felkészülés a koncertekre. Sokszor egy héten 2-3 koncert van, mindegyik más műsorral. Ez egy nagyon nagy felelősség, sokszor 800, 1000 vagy 2000 ember elé kiállni. Egyébként mindig fejből játszol? Nem mindig. Nem mindig? Nem mindig. Hát sok olyan zene van, amit felesleges memorizálni, főleg a kortárs zenéket nagyon-nagyon sok időbe telne, és olyan energiát emészt fel, ami teljesen felesleges. Mert az ember azt gondolná, hogy hát ezt mindig fejből kell minden, mert az az igazi átlényegülés, amikor fejből játszol. Bizonyos daraboknál, igen. Ugye napi 8-10 óra gyakorlás mellett eljutsz arra a szintre, hogy mondjuk egy-egy új darabot tökéletes technikával játszol, tökéletesen tudsz már. És akkor azt mondtad egy beszélgetésben, hogy utána érleled a darabot. Mi történik, mi zajlik ebben a szakaszban? Mi az az érlelés? Felejtés zajlik. Egyébként tökéletes technika nem létezik szerintem, és olyan sincs, hogy tökéletesen tudom a darabot. Legfeljebb aznap nincsen jobb forma, vagy aznap nincsen, abban a pillanatban nincsen olyan jobb ötletem, amivel ezt jobban el lehetne játszani, de másnap már biztos, hogy van. És az érlelés pedig a felejtés folyamata, amikor az ember a sallangokat és a rossz dolgokat felejti el remélhetőleg, hiszen napi 8 órában a jó verziót próbáljuk meg gyakorolni, próbálunk közelíteni a tökéletes verzióhoz, és mindaz a felesleges hiba és kényszer, mozgás, vagy esetleg olyan zenei megoldások, amik nem igazán jók a darabhoz, azok szépen lassan lecsiszolódnak. És ez tényleg így van. Nekem Kocsi Zoltán egyszer azt mondta, hogy amikor eljutsz arra pontra, hogy azt gondolod, hogy már nem lehet jobb ez a darab, akkor indul el lefelé a minőség ennek a darabnak. Tehát mindig azon kell dolgozni, hogy egyre jobb legyen. Mit csinálsz olyankor, amikor előtted áll 8-10 óra gyakorlás, és baromira nincs kedved hozzám? Hát sokszor ráveszem magam, hogy ezt mégiscsak meg kell csinálnom, hiszen a munkám is ez, tehát hogy ebből élek, és ezt akkor is meg kell csinálnom, ha aznap éppen nincsen ehhez kedvem. De azért ez nagyon ritkán van. Vagy elmegyek éppen horgászni, mert ha esetleg lazább az időbeosztás, és még nem nincs annyira közel az a koncert, akkor sokszor sokkal hasznosabb, hogyha félreteszem a darabot. Amikor te kezdtél el ide járni, akkor mennyire volt jellemző, hogy roma gyerekek komoly zenét tanuljanak? Úttörőnek számítottál-e? Abszolút jellemző volt, hát az osztálynak az egyharmada. Egyharmada. Nem is tudom, tehát egynegyede az volt, és aztán nagyon sokan klasszikus zene irányba mentek el, és nagyon sokan nem. Nagyon jó volt a hangulat, és fantasztikus órák voltak meg. Hát amit szünetben átéltünk, az talán egy nagyon fontos dolog volt. Mit éltetek át a szünetben? Milyen volt itt a hangulat? Hát általában improvizálás volt, mindenféle hangszerekkel, tehát mindenki kivett a hangszereit, és játszottunk. Nem csak komoly zenét, hanem akár jazz is, vagy más műfajokat érintve, úgyhogy ez egy nagyon fontos része volt az itteni tanulmányoknak, mert egy csomó mindent felszabadított bennünk a zenélés irányába. Ha megnézzük az éttermi cigányzenét, az annak már tulajdonképpen már akkor volt egy olyan tendenciája, hogy egyre kevesebb volt, és rengeteg roma gyerek kezdte el a klasszikus zenét tanulni, és szerintem ez egy természetes folyamat volt mind a két oldalról, hogy egyre többen választják a klasszikus zenét, és hát ez persze bizonyos hangszerekhez is volt kötött. Ugye a zongorával nem lehet játszani cigányzenekarban, úgyhogy ez mindenképpen adta azt, hogy klasszikus zenét, vagy akár jazzt tanuljak. Amikor hibázol, azt hogy kezeled? Könnyen megbocsátod magadnak? Vagy mennyire van benned ez a tökéletességre való törekvés? Nagyon szigorú vagyok magammal. Próbálok a legszigorúbb lenni magammal, ha gyakorolok, és koncerten pedig próbálok megbocsátó lenni, mert ami már megtörtént, azzal úgysem lehet mit csinálni, és próbálom félretenni azokat a hibákat, ami esetleg egy koncerten előfordul, hiszen a következő percekre az lenyomatot képezhet. Ez sem egyszerű, viszont gyakorlásnál nagyon fontos, hogy az ember maximalista legyen. De akkor, ha jól értem, akkor koncert közben csak a pillanatban vagy. Tehát nem egy pillanat, mondjuk ha esetleg hibázol egy picit, akkor nem ragadsz le, hanem egyből mész tovább. Persze, ez nagyon fontos, és mindig pár másodperccel előre kell gondolkodni. A hited az erős? Most igen, remélem 60 évesen is az lesz. És mitől erős? Hát azt hiszem, hogy egész életemben ez adta meg azt az eredményt, amit elértem, hogy a kudarcok ellenére, mert azért abból is nagyon sok volt, másnap reggel fölkeltem és megint leültem gyakorolni. Ez, ha mondjuk 20
évvel ezelőtt, amikor például nem vettek fel a Zeneakadémiára, valaki azt mondta volna nekem, hogy most itt ülünk a Bartók Konziban és filmet forgatunk, és idén kaptam meg a Liszt-díjat, akkor nem sok ember hitt volna ebben rajtam kívül, szerintem. De te hittél ebben én akkor is? Én hittem abszolút, igen. Ez pár óráig tartott nálam mindig az adott negatív élmény, és aztán aludtam rá egyet, és újból kezdtem mindent. És ez most is így van. Ha egy időkapszulába átmenekíthetnél egy kortárs zeneművet, mi lenne az? Valószínűleg az a darab, amit most eljátszottam. Ez Wolf Péternek az Adagio című darabja, ami a szószoros értelmében nem kortárs zene, legalábbis amit az emberek gondolnak a kortárs zenéről, viszont hát a másik értelmében meg teljesen kortárs zene, hiszen a Péter most írta ezt a darabot, és hát akár Bach is írhatta volna az elejét, és akár Rachmaninov is írhatta volna a közepét. Ez tényleg egy olyan darab, ami azt gondolom, hogy ha 100 év múlva kibontanák ezt a kottát és meghallgatnák, akkor ugyanolyan mondani valója lenne, mint most, vagy mondjuk 300 évvel ezelőtt.